Köszönöm elnök úrnak a szót, és én is szeretettel köszöntök mindenkit. Hát a hagyományos paraszti gazdálkodás felszámolásával az állam nem csak a falusi paraszti társadalmat számolta fel és alakította át, hanem az annak perifériáján elhelyezkedő, azzal egyfajta szimbiózisban élő cigányság életét is megváltoztatta. A paraszti gazdálkodás ellehetetlenülésével a kiegészítő szolgáltató tevékenységet végző cigányság tradicionális megélhetési ágai is elvesztették létjogosultságukat. A felzárkóztatás feladatait a kormány 1961. november 8-án kelt rendelete szabta meg, a továbbiakban ennek mentén vizsgáltuk a társadalmi átalakulás folyamatát. Az országban 200 000 cigány élt ekkor, országosan harmaduk illeszkedett be teljesen. Döntő többségük alkalmilag vagy egyáltalán nem dolgozott. 1963-ban a Berettyóújfalu járás területén 1235 cigányt számoltak össze, akik 254 családban éltek. Ebből 169 családot ítéltek meg úgy, hogy azok már szinte beépültek a községek életébe, a családokból legalább egy főnek van rendszeres munkája, jövedelmük elérte a község többi dolgozójának átlagjövedelmét. Átlagban viszont életszínvonaluk 50%-kal alacsonyabb volt, mint a magyarok alsó rétegének. Szakképzetlenek, sokszor csak idénymunkákon dolgoznak, viszont több eltartott jut náluk egy dolgozóra, mint a nem cigányoknál. A munka tekintetében a cigány dolgozók fele a mezőgazdaságban, negyede az építőiparban, negyede pedig a hagyományos szakmáikban, zenélés, teknővájás, vándoripar, vályogvetés dolgozott. Utóbbiak azért voltak hagyományosan cigány szakmának tekinthetők, mert gyakorlatilag más nem végezte ezeket. A járásban az ELZ foglalkoztatta a legtöbb cigány dolgozót, ez a szám 1981-ben 140 fő volt, azonban ebből mindössze 10 főnek volt szakképesítése, 20-nak pedig még az általános iskolai végzettsége sem volt meg. A gyár megpróbálta iskoláztatni őket, mivel az általános és szakmunkás képzés is támogatták, és jó részükkel meg voltak elégedve, például kiváló dolgozó is akadt köztük. Jellemző példaként hozták fel, hogy a cigány lakosságnak alig 1-2%-a rendelkezett valamiféle szakképesítéssel, a többiek jó része hagyományos foglalkozást próbált űzni, vagy alkalmi munkákból élt. Mezőgazdasági vonalon az erőfeszítéseknek köszönhetően az 1962 tavaszi 148 főhöz képest 1963-ban 240 cigány TS tag volt a járásban. Az iparban számuk másfélszeresére nőtt, az állami gazdaságokban megduplázódott a létszámuk. Ez a növekedés jelentősen csökkentette az alkalmi munkás romák létszámát, az alkalmi munkások 90%-a volt nő. 1961-ben a munkaképes férfiak és nők 43%-a dolgozott állandó munkahelyen, 1963-ban már 71%. Ha valakinek legalább alkalmi munkája volt, az már nem számított közveszélyes munkakerülőnek, így a cigányság zömesen esett ebbe a kategóriába. A laza munkafegyelem viszont problémát okozott, és sokan csak annyi napot dolgoztak, hogy szociális juttatásokra jogosultak legyenek. A Nagykereki Kossuth TS-ben 47, a Berekböszörményi Szabadföld TS-ben 37, a Petőfi TS-ben 25, a Dobai Pusztai Új Barázda TS-ben 29 cigány TS tag volt. Ők nem külön cigány munkacsoportokban dolgoztak, hanem a szervezetek egészébe integráltan. A járásban 1963-ban 135 cigány kérte felvételét a TS-ekbe, ebből 91-et felvettek, 41-et elutasítottak. A Bihar-Keresztesi Új Élet TS-be például nem is mertek jelentkezni cigányok a biztos elutasítás miatt, mondván cigány nem kell a TS-be. Ezért és a magasabb bérért sokan Dunántúlra és Budapestre ingáztak dolgozni. Az előítélet mellett a rendezetlen életmód, a problémás családi állapotok, az erkölcsi és életfelfogás, a jogtalan követelőzés szintén nehezítette a beilleszkedést. Körös-Szakálban például csak egy egyéves próbaidő után vettek fel cigányokat, és addig háztáit sem kaphattak, Berekböszörményben pedig indokolatlanul magas kötelező munkaegység teljesítési kötelezettség mellett vették fel őket. Ennek ellenére zömük megállta a helyét, Nagykerekiben például Rász Gyula a családjával 16 holt kalászost aratott le, ami kiemelkedő teljesítménynek számított.
A munka mellett a beilleszkedés másik nagy területe az oktatás volt. 1963-ban a járásban 304 cigány tanköteles gyereket tartottak nyilván, 87%-uk, 269 fő rendszeresen járt iskolába. Megállapították, hogy a kisgyermekek közt általában nincs ellentét, előítélet, viszont az 5.-6. osztály körül cigány gyerekek egy része 1-2 év osztályismétléssel túl korossá lett, megkezdődött a lemorzsolódásuk, így az általános iskola befejezése sokuk számára elérhetetlen maradt. Az iskolai lemorzsolódás főleg télen történt, részben a megfelelő ruha hiányába, és mivel általában messzebb laktak az iskolától. A Komádi 1-es számú általános iskola 84 tanulójából például mindösszesen egy fő volt 8-os, Beregböszörményben a 110 cigány tanulóból, akik az összlétszám negyedét jelentették, mindössze 3 fő. Sokszor sajnos az is tapasztalható volt, hogy az általános iskola elvégzése után visszahúzta őket a régi életmód. Például sok fiatal lány egyszerűen megszökött otthonról férfiakkal. Az oktatás, illetve inkább annak hiánya a cigány felnőttek körében is az integráció fontos akadálya maradt, ugyanis, mint a jelentések leírták, sokuk részben vagy teljesen analfabéta volt. Az írástudatlanság felszámolására alapismereti tanfolyamokat tartottak a járásban, ahol a pedagógusok igyekeztek segíteni a probléma leküzdésében. Az elmaradottság leküzdésében az oktatási rendszer tehette volna a legtöbbet, azonban mivel nem igazán járatták óvodába a gyermekeiket, így leszakadásuk már ott megkezdődött. A jelentések szerint az ingerszegény családi közegből kikerült óvodás cigány gyerekek sokszor sem magyarul, sem cigányul nem tudták kifejezni magukat, szokásrendszerük miatt nehezen illeszkedtek be. Az általános iskolát bár mindannyian elkezdték, jelentős részük eleve kisegítő iskolai oktatásra szorult, sokan pedig rendszeres hiányzás miatt váltak osztályozhatatlanná, és emiatt ismételtek osztályt. Megjegyezték azonban azt is, hogy amelyik cigánygyerek rendszeresen járt iskolába, annak folyamatosan javult a teljesítménye. A felzárkóztatás segítésére sok helyen külön cigány tanulócsoportot, osztályt, napközis csoportokat létesítettek. Igen kis számuk tanult tovább a járásban, 1980-ban 23 cigány diák tanult középiskolában, a lemorzsolódás azonban itt is magas volt. Ezért felvetették, hogy egy megyei ösztöndíj lehet a megoldás a továbbtanulók számára a lemorzsolódás ellen, illetve a települési cigány család segítők alkalmazása. A járási vezetők ellenezték a külön cigány osztályokat is, melyből egyébként még a rendszerváltás idején is 23 volt. Inkább a hatékonyabb törődést javasolták, a szülők fokozottabb bevonását, a szülői értekezletek, a szülői iskola munkájába. A cigányság részéről leginkább a szakmai tanfolyamok iránt volt érdeklődés. A kulturális rendezvények és a könyvtárak látogatottsága viszont biztatóan magas volt a járásban. Nagykerekiben 60, Beregböszörményben 35-40, Komádiban 45-50 cigány olvasója volt ekkoriban a könyvtárnak. Berettyóújfaluban például rendszeres olvasókört működtettek számukra, ahol előadásokat is tartottak és filmeket is vetítettek. Az több beszámoló is megjegyzi, hogy a mozik látogatottsága igen kedvelt volt a cigányság részéről, ahová a legdrágább jegyekre sem sajnálták a pénzt. 1982-ben a kisebbségi családok 71%-a rendelkezik tévével és rádióval. Több helyen a kis színjátszó csoportjába csatlakoztak be, és több jó adottságú zenei és énekes tehetségről számoltak be. Utóbbiak esetében támogatták a tehetséggondozást és a későbbi elhelyezkedést. A rendőri vonalon 1963-ban a járás 371 bűnelkövetőjéből 95 fő volt cigány, ebből is 18 fiatalkorú, 4 gyermekkorú. Az 1100 szabálysértési ügyből 361 esetben volt cigány elkövető. A járásban 1980-ban a bűnelkövetők 23%-a volt cigány származású, a szabálysértésekre részarányuk azonban átlépte a 70%-ot is. Kiemelték, hogy a települések többségében néhány családra vagy személyre volt tehető azok száma, akik rendszeresen veszélyeztették a közrendet. A 60-as években a nemzetközi turizmus beindulásával sok nyugati turista a berettyóújfalui térségen átutazva
A rongyos cigány gyerekeket fényképezte, ahogy édességeket dobáltak nekik. Olyan is volt, hogy a Berettyó-Szentmártoni cigánytelepen fotózták a putrikat kívül-belül, lakóikkal együtt. A járási pártvezetés ezt rendkívül helytelenítette, mivel nagyon rossz hírét vitték a környéknek. A cigányok bűncselekményeire jellemző volt az erőszakosság, az utonálló jellem és a csoportos elkövetési mód. Testi sértések, garázdaság, rablás, betörések voltak a leggyakoribb esetek. Sokszor kis kárértékű esetek jelentős része az italozás fedezetének megszerzésére irányult, és sokszor az ittas személyek kifosztását jelenti. Itt is hozzáteszik, gyakoriak az állampolgárok részéről az ittas este utáni hamis bejelentések is, amik torzítják a statisztikát. Vagyis a feleség előtt jó kifogás volt, hogy nem elitta a pénzt, hanem kirabolták a cigányok. A cigány gyerekek részéről itt is gyakori volt az erőszakos kéregetés, a lejmolás, mivel tudatában voltak annak, hogy kiskorúként nem büntethetőek. Ugyanakkor társadalmi tulajdon elleni vétségben nem volt cigány elkövető, illetve a bűnelkövetésben folyamatosan csökkent az arányuk a megyében. 1976 évi 15%-ról 11%-ra esett vissza 1982-re. A diszkriminációra és a szegregációra példa, hogy a felső szervek részéről gyakori volt a velük szembeni lekezelő hangnem, parancsolgatás, fenyegetőzés, csúfnevek használata, mivel, mint mondták, nem ismerhetik mindegyiknek a teljes nevét. Voltak ellenérzések is a felzárkóztatás kapcsán, például a lakosság Berettyóújfaluban tiltakozott a faluba való beköltözésük ellen, mondván fertőzik a területet. Egy részük nem akarta megérteni, hogy a törvények mindenkire egyformán vonatkoznak, és különleges elbánást igényeltek maguknak. Továbbá egy korabeli jelentésben hangoztatták, hogy lelakják a házakat, hiába újak, a magyaroktól nem szívesen veszik a figyelmeztetést. Egy 1981-es jelentésben megjegyezték, hogy a többségi lakosság elzárkózik, csak az asszimiláltak szűk rétegét fogadja be. Amúgy házat, telket például nem adnak el nekik, munkára csak a legvégső esetben alkalmazzák őket, állami vállalatok is negatívan diszkriminálják őket, hivatalokban is gyakran lekezelően bánnak velük, korra, nemre való tekintet nélkül továbbra is él a csendőrpertú, tisztséget nem viselnek, közfunkciókat nem vállalnak, ifjúsági szervezetekben nem tagok. Az élet és lakás viszonyokon belül a rendszer az egészségügy terén tudta a legkevesebb eredményt felmutatni. A hiányos táplálkozásuk miatt különféle egészségügyi problémáik is voltak. Sok cigány család élt egészségtelen körülmények között, környezetük és személyi tisztaságuk sokszor hagyott maga után kívánnivalót. A jelentések szerinti a terhes gondozási, gyermeknevelési, családtervezési tanácsokat nem fogadták meg, így ezen a téren nem sok elmozdulás volt tapasztalható. Gond volt az alkoholizmus, a terhes nők helytelen táplálkozása és életmódja, ezért sok volt a koraszülés. A fentiek következménye volt a magasabb halandóság, a jelentések szerint átlag életkoruk 10-15 évvel volt kevesebb, mint az országos átlag. A gyakoribb megbetegedés, a gyakori testi és szellemi fejlődésben való lemaradás. Telepek. Jelentős sikerek születtek a korszakban a cigánytelepek felszámolása ügyében, míg 1964-ben 20 telep volt a járásban, 338 putrival, ezek száma 1980-ra 4-re esett vissza, melyekben 20 putri volt található, így elérték, hogy az 1964-es állapothoz képest, amikor még 1900 cigány élt putriban, a Berettyóújfalu járásban ez a népesség 1980-ra 116 főre szorult vissza. A cél érdekében ingyenes telkek juttatása, bontott építőanyagok biztosítása, üres lakások kiutalása és banki hitelekkel való lakásépítések voltak a helyi tanácsok eszközei, így a tulajdonhoz juttatással igyekeztek szemléletbeli változást elérni. A putrik 2x3 méteres, 1,5 méter magas építmények voltak, amik sokszor vízállásos egészségtelen helyen voltak elhelyezve. Az ablak helyett 30-50 cm-es nyílások voltak rajtuk, WC sem volt, bár a tanácsok kötelezték őket rá, de a kóróból tákolt WC-ket a gyerekek szétszedték,
de a zsúfoltság miatt sokszor hely sem volt neki, ha pedig távolabb épült, azt nem használták. Ivóvíz sehol nem volt, a fedetlen ásott kutak ivásra alkalmatlanok voltak. A putrikat évente újraépítették, mert a tavaszi olvadás általában tönkretette őket. Zsúfoltság jellemezte, mivel sokszor legalább 7-10 fő lakott egy ilyen kaibában. A járásban fokozatosan zajlott a telepek felszámolása, Mezőpeterden például teljes felszámolás után hiába kaptak építőanyagot, a többség ezután mégis inkább Budapest környékére költözött. Berekböszörményben a villamosítás, Nagykerekiben a járdaépítés, Biharkeresztesen pedig a víz bevezetése hozta közelebb a többségi életszínvonalat a telepen élőkhöz. Komárdiban viszont még akkor sem sikerült felszámolni a telepet, amikor ott már csak egy-két család élt. A rendszer végnapjaira a telepfelszámolás lassult, mert aki hitelképes volt, már eljött. Ekkor 8,1% élt még a Putriban, Beretyóújfaluban viszont teljesen megszűntek a putri telepek, a szétszórt elhelyezés gyorsította a beilleszkedést, de nem volt problémamentes. A családok helyzetének szempontjából 1963-ban a járásban 4 állami gondozásba vétel történt, továbbá egyre jobban odafigyeltek, és egyre sikeresebb volt a házasságon kívüli együttélés felszámolása. Mint láthatjuk, az integrációs politika nem új keletű dolog, csak ekkoriban még úgy hivatkoztak rá, mint a cigány lakosság helyzetének megjavítása vagy felzárkóztatás. Korábban nem is annyira a társadalom mellett, inkább az alatt élő cigányság nyomora ugyanis nem illeszkedett a szocialista egyenlőség étoszába. Külön érdekesség 1961-től kezdve a politikai korrektség feltűnése, az asszimiláció fogalma helyett a beilleszkedés javasolt, valamint az általánosítás elkerülése véget mindig ki kellett emelni, hogy a cigányság egyes rétegeit érintik az elmondottak. Javaslatként merültek fel az alábbi elgondolások. A lakáskérdés országosan gond, a romákat pozitívan kiemelni egyrészt nincs forrás, másrészt visszafelé sülne el, ellenérzéseket szülne. Hangzott az érv, ami jó példa a pozitív diszkrimináció veszélyére való odafigyelésre. Javasolták helyette, hogy 2 év munkaviszony után, ha nincs rájuk panasz, részlet fizetésre házhelyet kell nekik biztosítani, és szobakonyhás típusterves házak építését támogatni, vagyis kvázi oncsa telepek létrehozása volt itt a cél. Nagyon fontosnak tartották a cigányasszonyok nevelését, főleg a női tömegszervezeteken keresztül, mivel a gyerekeket főleg ők nevelték. Felmerült ötletként, hogy az egyes helyeken még meglévő cigánybírókat, vajdákat tiszteletdíj fejében tartsák helyben, illetve a kiemelkedett cigányokat hívják vissza rendszeresen missziós munkára, teleppatronálási munkákra, mert a közülük valókra jobban hallgatnak. 1987. január 19-én megalakult a megyei cigánytanács, ezután több helyen lett városi községi cigánytanács is, ami a későbbi roma kisebbségi önkormányzatiság előfutárának tekinthető. Ekkor elismerték, hogy bár jelentős eredményeket értek el, a kívánt eredmény még mindig nem született meg, összességében megállapították, hogy nincs varázspirula a felzárkóztatás problémájára. Ugyanakkor nincs új a nap alatt sem, hiszen látható, hogy azok a módszerek, amiket napjainkban alkalmaznak a roma integráció eszköztárában, már a szocializmusban is felbukkantak. Köszönöm szépen a figyelmet!